Jó, megint átállítottad kamerára. Aha, de most direkt. De durva, geci. Csak, Tori. Elpusztult, túl. Gyúrónak ki kell talál szedni. Most mi a fasz van? Beakadt. Szia. Szar a teló. Kiálltott már kinyújt így jönni. Ez kurva jó volt. Mindjárt be is nyeli. Ágeti. A Grétinek egy jó nem való. Nem. Na, mindjárt oda is van. Nem szívvel se bolban, kijön, azt itt táplálkozik. Ez én kitáplálkozósból. Anyád. Na, annyi az egérnek. Fejest ugrott. Hogy direkt mindig fejjel lefelé nyújt? Aha, mert a lábat tud visszaakadni, meg visszahajlik. Cigizik. Ennyi volt, egy család eltűnt. No, Tehát tőle csonka családot elhagyunk. nyomd be a spagettit. Az olyan gyorsabban megy. Zúl, hogy emeli ki a nyakát. Na, vagy kíváncsi, visszamegye, vagy itt akar felfedezni? Szerintem visszamegy. Azt mondta, hogy hol van Dvajnak. Jó, nincs is. Hát helyes. Majd idő. Ebben megy. Menjél vissza, legyél ügyes kutya. Kutya. Igen. Megy vissza. De még nyeli. Akkor még minden bánt. Hát azért nem nyúlok hozzá.